siklik egy magyar harci gálya. Hűvös még a hajnal, hideg volt az éj, csontikatol át a fagyos haldunai szél. De lenn a végeken, még él a félelem, segítségre vár a déli őrhatár. Tartsuk szárazon a pustaport, ha bár készen hazánk földjére. Testük téke szét, ágyú golyó, lelkük nyelj el a nagy folyó. La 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 la, húzz el! La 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 la, csak húzz el! La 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 la, húzz el! La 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 la. Az elrongolt vitorla a szelet végbe fogja, Domorhegyek között visz tovább a hajó útja. A nap eltűnt az égről, ránk köszönt az est, a szürkületben kísértetek éhes szemeles.